Már 5 perc körülbelül megy. Én még meg vagyok. Ott fut valaki, az piros. Meg volt! Medik! Gyere! Gyere! Nincs gond! Tedd fel a szalagot, ne úgy! Istenem! Ne, jó vagyok itt, tegyél fel a szalagot! Persze. Csak igyekezzél! Medász! Köszi! Tessék? Ezek szerint igen. A épületből. De. Milyen mesterlövészünk? Hoppá. Köszönöm! Vigyázz! Igen. Figyeljetek föntről! Igen! Jó. Mióta megy? Igen. Elment. Elindította, elment. Saját oljához. Kilőtték a srácot, hozd be! Ó, izé, tartáljuk magat, hogy a srác kilőtték. Igen. Gond van. Na ja. Ez az, vedd le! Se engedjünk meg fölöslegesen senkit. Ma ennek is. Az a gond, hogy balról meg mögülünk is kapjuk, jobbról meg mögülünk is kapjuk. Vagy előttünk. Na jó, lássuk csak, miért megyünk így.
Maja. Maja. Hát ennek örülök. Ez még hiányzott, mint egy falat kenyér. Hoppá, gond van. Van egy az épületben. Ja. Csak maradjatok fedezékbe, feleim! Aha. Igen! Kifogytál? Az gáz? Hoppá! Te is szemben néztél vele? Ta-ta-ta-ta-ta 3 ingyet, azt figyült szavasz! Na, csiklandozzuk meg a jó ember. Mi az Istenem? Ott nem még. Mindegy, nincs jelentősége. Tök jó üres tárat táraztam. Ne aggódjál. Az nem jó. Nincs az 2 kilométerre. Hoppá. A picsába, de közel volt ez. Megvolt! Meg kell húznod. Várjál, jó. Hoppá. Nem kaptam. Hulla vagyok! Kös fel, jéző, szabadul gyorsan. Nincs nem van. Vagy tudod, még itt van szemben a srác. Kömmel. Megvolt! Meg. Megvolt! Hol van a visszaállók? Már a 8-as is! Erre arra?